Üdvillő módon mindenkinek! Kaptunk a Vevortól egy időjárás állomást tesztelésre. Ez most nem az a változat, ami már nálam be van üzemelve, hanem a továbbfejlesztett verzió, ugyanis ez plusz funkciókkal bővült. Első körben érkezik egy használati, ha esetleg elakadnánk, hogy hogy is működik ez a dolog. Nem teljesen ugyanúgy néz ki, mint az előző. Na, lássuk, mi van még itt a csomagolásban. Természetesen felfogatási részeket, tápegység. Nézzük a főegységet. A főegység félig összeszerelt állapotban érkezik. Kicsit nagyobb itt ez a szélvitorla. Természetesen ugyanúgy esőmérés, stb. Rajta szépen a napelem. Kis reset gomb itt az alján. Egy kis piros ledet látok még itt. Egy elemcsomag. Valami kis USB eszköz. A rúd, amivel majd ki tudjuk tenni. Egy kijelző. Csavarcsomag. Csavarhúzó készlet. És így ennyi. Ez a kis USB-s valami egy töltő akar lenni, amivel az elem csomagunkat, az akupakkunkat fel tudjuk tölteni beüzemelés előtt. És azt mondja a kis papíros, hogy töltsük azt fel teljesen, és aztán tegyük ki szépen a szabadba, onnantól kezdve gondoskodik róla majd a napelem. Na, rakjuk akkor össze ezt a kis állomást, lássuk, hogy hány perc, 5 perc. Itt van ugye a főegységünk. Itt van egyik felfogató, másik felfogató, egy kis urazat. Ugye semmi bonyolult, gyakorlatilag csak ide betoljuk a dolgokat, becsavarjuk szépen a csavarokat, stb. Na szóval, össze is van rakva a kis állomásunk, ezt majd ugye délfele fogjuk majd fordítani. Természetesen most még ugye nem vagyunk kint, itt bent a házba. Beállítjuk szépen a napelemet 45 fokra, nagyjából ez lesz itt a jó tájolás, itt szélturbinka falván. Egyébként szélturbinka falván vagyunk, ha még nem esett le valakinek. Szépen, gyönyörűségesen elindítjuk magát az eszközt. Így de gyönyörű szép. Sándor? Nagyon szép. Azt mondod? Hát ez most már érted, ez most még új. Ez már használt. Na, már mutatja is itt nekünk gyakorlatilag a belső-külső hőmérsékleteket, tehát össze is csatlakozott, amint az látszik. Hoppá, ez én voltam egyébként. Így a fényerőt lehet állítani egyébként. És előleg, ha most mi ezt itt elkezdjük itt mozgatni, akkor meg kéne jelenjenek a széladatok is. Igaz, hogy nem valós szél, de ilyen 20 másodpercenként küld adatot alapvetően. Hát majd mikor a szél fogja forgatni, akkor nyilvánvalóan egy egyenletesebb lesz, de meg kéne jelenjen. Ott is van. Na, jó lesz ez. És akkor mutat mindent. Kinti hőmérsékletet, benti hőmérsékletet, páratartalmat. Mutatja, hogy mennyi eső esett. Azt mondjuk ezen az oldalon mutatja, az igaz. Ugye felhős napos per pillanat, és még a UV-indexet is, meg mindent is mutat szépen gyönyörűségesen. Ugye villog a kis wifi ikonunk, ami azt jelenti, hogy még nincs beállítva a készülék, de mindjárt beállítjuk. Ő csak tartozik, ebben kellett feltölteni az akut. Egyszer használjuk és kész. Mivel most nem csatlakozunk wifi-hez, az idejét nem tudja behúzni magától, de egyébként lehetőségünk van mindent is állítani. Itt a set gombot kell gyakorlatilag megnyomni, így elérjük gyakorlatilag az ébresztő funkciót. Hogyha hosszabban nyomjuk meg a set gombot, akkor pedig itt van lehetőségünk választani, hogy beep, azaz csipogjon vagy ne csipogjon. Azt mondjuk neki, hogy most ne csipogjon, nyomok egy setet. Itt van egy NTP, hát maradjon onon. Ez a nyelv akar lenni, hát ezt ugye rakhatjuk akár angolra is. Igazából csak a nap, amit fordít nekünk minden dologra. Zóna maradjon akkor 0,1.
Tehát maradjon distance-on. Date mont. 20-25. Hát az időt azt majd behúzza ő magának végül is. A lényeg az, hogy tudjuk babrálni. 24 órás a időkijelzés. És így mikor így végig Celsius fok a beállításunk per pillanat. Maradjon ez az érték. Ez is maradhat ez az érték. Kilolux helyett lehet watt per négyzetméter. Milliméterben jó lesz az eső. És kilométer per órában jó lesz a szél. Holdállás jó így nekünk. Tehát bármit is tudunk állítani. Az időt azt meg majd behúzza nem sokára, csak beengedjük a wifi-re. Az állomáshoz tartozik egy alkalmazás, amit a QR kód beolvasásával tudunk letölteni. Ő a Smart Life alkalmazás egyébként, ezt most le fogjuk szépen tölteni. Regisztrálunk egy fiókot, aztán hozzáadjuk a készüléket. Telefonon regisztráltunk egy Smart Life fiókot. Ugye itt annyi teendőnk van mindösszesen, hogy a baró mínusz gombot nyomva tartjuk, ameddig villog az AP felirat. Itt az alkalmazáson belül pedig nyomunk egy pluszt, eszköz hozzáadása. Megengedélyezzük neki, mert különben nem fogja megtalálni. Ja, és a Bluetooth legyen engedélyezve természetesen, meg a Wi-Fi is. Az vajon van-e engedélyezve, vagy nincs, azt mindjárt kiderítjük. Ja, igen, az nem volt. Jó, itt meg is jelent egyébként nekünk a Web Workstation, rákattintunk. És akkor most kell adjuk neki a Wi-Fi adatokat, a Vodafonehoz fogunk csatlakozni, ide beírjuk szépen a Wi-Fi routerünknek a jelszavát, ami nem publikus, úgyhogy nem mutatom. Miután megadtuk a Wi-Fi jelszót, azt mondjuk, hogy következő, és itt szépen megvárjuk, ameddig hozzáadja. Türelmesen várunk, sikeresen hozzáadva, hát egy pillanat alatt megtörtént egyébként, kész. Innentől kezdve az alkalmazásban fogjuk látni szépen a egységünket, ami most per pillanat keletre mutat. Én most ezt átállítom északra. Meg kicsit belepörgetek egyébként. Egy ilyen 20 másodpercenként történik adatküldés, úgyhogy annyit kell várni, hogy így valami legyen. Persze folyamatos lesz ez, mert nem arról szól, át is állt egyébként éjszakra. Ugye közben itt pörgetjük itt a dolgot is, de hát úgy látom nem pörgettük eléggé, de a wind gustot már látjuk is, hogy 4,7, tehát ugye a széllökést jelenti. Na és akkor itt mutat nekünk szépen mindent, hogy mi történik, mennyire süt a nap, stb. Akármi. Na, most, hogy beregisztráltuk, visszük a készüléket és felszereljük a helyére. Ugye az egységünk az bent marad szépen gyönyörűségesen, illetve oda tesszük, ahol akarjuk. Egyébként 150 méterre tud kommunikálni egymással, ígéret szerint nyilván nyílt terepen, nem lesz 150 méter közte, de ezt fel fogjuk tenni jó magasra. Na és ugye be vagyunk most már installálva, most már levehetjük a fóliát a napelemről, hogy szépen töltse az elemeket, bár teljesen töltött állapotból indultunk, szóval nem lehet neki úgymond töltöttség hiánya. Ő fog délfele nézni. De jó kis időjárás állomásod van. Szalapát nem fog beleérni? Na, fel vagyunk szépen szerelve, amint látható, ilyen körülbelül 5 km/h szél van. Nagyjából ilyen déli-es nagyjából, de most nyilván nem ez lesz itt nekünk a lényeg. Ami nekünk a lényeg az az, hogy alapvetően van egy ilyen statisztika nevű valami, és ugye itt tudjuk nézni indoor és outdoorba is a dolgokat. Ha outdoorra kattintunk, akkor itt meg tudjuk nézni a különböző tárolt adatokat is, például szélsebesség, és rajzol nekünk gyönyörű szép grafikonokat is. Természetesen ugye tudjuk állítani napra, hétre, hónapra és évre is, csak még egyenlőre nagyon kevés adat áll rendelkezésre, ugye most szereltük fel az egész mindenséget, de itt ki tudunk választani ugyanúgy hőmérsékletek és mindent is. Na hát ez nagyon faszául működik, nagyon szép, hibátlan teszi a dolgát egyébként. Na kérem szépen, nézegetjük itt a szél átlagokat, és akkor ilyen 4-5 km/h körül a hoverboard már
1-2 watttal már dolgozik. Természetesen most elkezdtem videózni, úgyhogy elmúlt a szél is, meg elmúlt minden, de alakulnak itt az eredmények. Na, a kültér is felszerelve, ideben pedig szépen mindent látunk, hogy mi történik, hogy történik. Ugye most már azt is tudja, hogy hány óra van, hanyadika van pontosan, mindent is tud egyébként. 249 watt per négyzetméter ő szerinte. Hát lehet, hogy az annyi egyébként, mert hogyha kiszorozzuk a napelemek számát, na jó, ezt inkább hagyjuk most, mert itt nagyon sok napelem van, ezt nem győzzük kiszorozni, de nagyon szépen működik a dolog. És egyébként meglepően jó a vétel, ahhoz képest, hogy elég messze van a kültéri. Ha tetszett a videó, nyugodtan dobhatsz egy lájkot, ha esetleg érdekel a készülék, a videó leírásában ott lesz egy link, ahonnan megvásárolható. Következő videóig is, csá!